Ebben a videóban annak megyünk utána, hogy mitől fájdul meg az embereknek a dereka. Egyrészt, másrészt megnézzük, hogy miért fordulhat elő az, hogy téged kezelnek egy tök jó terápiás formával, mondjuk másfél, két éve, három éve, mégsem igazán javulsz, vagy nagyon ingadozó a javulás, és miért mondhatják azt harmadrészt az AD-t és kollégáim most úgy általánosan, hogy mióta van a járvány, meg a lezárás, rosszabbul érzik magukat az emberek gerincügyileg. Ennek érdekében egy izgalmas modellt fogunk használni, ez a kuras lesz a fájdalom határod, a rezilienciád. Ha túlcsordul benne a víz, akkor fogsz megfájdulni, ő lesz a modell. És mielőtt elkapcsolsz innen, mert azt gondolod, hogy de hát neked tök egyértelmű, hogy mitől fáj a derekad, hiszen ott van a porckorong sérved, a porckorong degenerációd, az emberi felvételeden, akkor ki kell, hogy ábrándítsalak, mert a tudomány mai állása szerint 90% esély van rá, hogy tévedsz, hogyha ebben ilyen maradéktalanul hiszel. Nézzük meg, hogy miért. És akkor induljunk ezzel a porckorong degenerációval, ami látszik az emeri. Ha reggel felkelsz, és belenézel a tükörbe, és már elkezded látni is a képet, akkor azt látod, hogy a szemed alatt a bőr állapota azért az nem olyan, mint 10 éve, 20 éve, 30 éve. Valószínűleg a víztartalma az csökkent, valószínűleg ez visszafordíthatatlan, irreverzibilis folyamat, valószínűleg ráncosodott is a történet, valószínűleg már nem olyan rugalmas, valamiért mégsem teszel egy hatalmas posztitet a homlokodra, és nem mondod azt, hogy te degeneratív arcbeteg vagy, és véletlenül sem gondolod azt, hogy ez a néha fellépő ilyen-olyan fejfájásaidnak a nagyon súlyos okiszintű tényezője, hanem elkönyveled ezt, mint az idősödésed természetes részét. És az a helyzet, hogyha beleöntünk 2 deci porckorong degenerációt ebbe a kulacsba, akkor néha előfordul, hogy a kulacs kicsi és tényleg túlcsordul a dolog, ilyenkor van az, hogy te abba a 9%-ba tartozol, akinek tényleg az fáj, amit a képen látunk. Tehát lehet, hogy ez elég a tünet kialakulásához, és bár ők a kisebbség, most menjünk végig ott, hogy itt mi szokott lenni a hiba a képen. Az, hogy egy előtös porckorongsérv diagnózis nekem gyógytornásznak azért kevés ahhoz, hogy tudjam, hogy hogyan kezeljelek, mert egy előtös porckorongsérv és egy előtös porckorongsérv között univerzumi különbségek vannak. Lesz, amelyik a hajlításra érzékeny, lesz, amelyik a hajlításra kompresszióra, lesz, amelyik a kompresszió rotációra, lesz, amelyik a homorítást nem szereti. Ezért egész más dolgokat kell neked megtanítanom ahhoz, hogy ideiglenesen milyen mozgásokat, terheléseket hagy ki az életedből, hogy ő jobban lehessen, tehát hogy ne irritál tovább azt a szövetet, amelyik sérült, és hogy milyen mozgásterápiát kell adnom neked ahhoz, hogy ezt tehermentesíteni, picit felszabadítani tud, hogy meg tudja gyógyítani saját magát. Ahhoz, hogy ezt az ember ki tudja tesztelni, ehhez irgalmatlan nagy, precíz háttértudás szükséges, akár a gerinc anatómiájáról, biomechanikájáról, akár ezekről a patológiákról, mert mindenki itt nagyjából ugyanazokat a tüneteket tudja adni. Tehát ha nem ülök le veled, nem beszélgetek el veled, nem teszek fel olyan kérdéseket, hogy igen, akkor éjszaka, forduláskor, vagy inkább reggel, amikor felkelsz, és 10 perc után már kevésbé, vagy akkor, amikor hosszú ülésből felálltál, mert ezekből mind ki lehet zárni egy csomó dolgot, egyre szűkül az információkör, és így fogom látni, hogy mi fog neked segíteni. Ehhez borzalmasan érteni kell ehhez, és hogyha nem találom el, akkor simán lehet, hogy a sportnak, a mozgásnak vannak tök jó, nem specifikus hatásai, de hát ez nem lesz hatékony. Erre mondja a McGill professzor, a szakmánk ikonikus nagy öregje, hogy nincs olyan, hogy nem tudjuk, hogy mi a derékfájás oka, csak rutintalan vagy képzetlen terapeuta. Tehát ebben az esetben valószínűleg én vagyok a hülye, bocs a kifejezésért, én vagyok a felelős azért terapeutaként, hogy nem javulsz olyan mértékben, ahogy kellene, ha nincs ezer másik olyan faktor, ami ezt szintén más irányba befolyásolja. De nézzük meg azt, hogy a legtöbb embernél ez a 2 deci porckorong degeneráció, ez köszönő viszonyban nincs ahhoz, hogy elérje a fájdalom küszöböt. De most rólam csinálnál egy emeri felvételt, vagy arról a srácról ott, aki bizergálja a kocsiját, akkor mi is tele lennénk porckorong sérvekkel, kiboltosulásokkal, pont úgy, ahogy ráncokkal és ilyen kis kopaszodó foltokkal. Ezeket lehet, hogy fáj nézni, de igazából semmi túl sok, tehát fontos tényező, de nem elég ahhoz, hogy megfájdul. De hát akkor mi elég hozzá? Erről nagyon sokat tudnának mesélni fejlődés neurológiával foglalkozó kollégáim, ők babákat fejlesztenek, és nagyon látják azt, hogy mi történik akkor, amikor egy baba megszületik. Ők ezt jobban el tudnák mondani, teszek egy kísérletet rá én is. Amikor egy kis gyík megszületik, kikel a tojásból, akkor egy gyík az készen van. Mert ha nem lenne kész az idegrendszere, nem működne már az operációs rendszere, akkor az anyukája a lassú gyíkot simán megeszi. Így csinálják ők a természetes szelekció egy részét. Tehát a gyík az nagyjából kész van, és amikor látsz egy gyíkot sütkérezni a napon, én nagyon gyakran látom ezt a teraszomon,
akkor azt kell tudni, hogy a macska hátulról valahonnan figyeli. És a macskám néha megeszi ezeket a gyíkokat, tehát a gyíkban a kortizol szintje egyre jobban, a stressz hormon szintje egyre jobban megy fölfelé, hogy ott sütkérezik, és egy idő után annyira feszítően kellemetlen érzés lesz a számára, hogy inkább behúzódik a szikla alá, ahol a macskám nem éri el. Csak ott kezdődik előről a játék, mert elkezd kihűlni a gyík, csökken a testhőmérséklet, ami megint csak a túlélését veszélyezteti, ezért a kortizol szintje elkezd emelkedni, és egy idő után kénytelen kimenni a napra, tehát szegény gyík ezt a jójózást játsza. És amikor mi megszületünk emberként, akkor az a marha nagy különbség a gyík meg köztünk, hogy mi félkészen születünk, ha a baba nagyobbra nőne az anyamékben, akkor egyrészt az anya többet nem tudna már járni, hogyha megszülte a gyerekét. Másrészt mi azért sokkal bonyolultabb életet élünk, mint egy gyík, ezért sokkal változatosabb ingerekhez kell hozzáhúzalozni az idegrendszerünket, kis ilyen idegi összeköttetéseket kell kialakítanunk annak érdekében, hogy meg tudjuk oldani ezeket a helyzeteket, mint a gyík. Tehát az ember nem autót vezetni tanul meg először, hanem túlélni. A mi idegrendszerünk húzalozása az kiskorban alakul ki. És egy sebész a 90-es évek elején, aki porckorongsérveseket műtött, csinált egy kutatást, mert van egy úgynevezett failed back surgery szindróma, amikor megműtenek valakit, tökéletesen sikeres a műtét, de a tünetek mégsem múlnak el, és elkezdte nézegetni azokat a változókat, hogy mitől függhet az, és nagyon-nagyon elhatárolódom az ilyen ezoterikus marhaságoktól, ez hardcore tudomány, mitől függhet az, hogy valakinek nem segít a műtét, és azt látta, hogy az egyik legfontosabb változó az a gyerekkori trauma. Tehát az, hogy nagyon rossz élmények érték a gyereket kiskorában, itt nem bántalmazásra kell gondolni, vagy ilyen-olyan abúzusra, amik elválnak a szülők, anyuka nem érinti meg elégszer, de még olyan is számít, hogy adjál be a védőoltást, ott valaki jön egy hatalmas tűvel, ott van anya, fölvettétek a szemkontaktust, és nem véd meg. Tehát ilyen borzasztó dolgok történnek az emberrel, de mindegy. És a lényeg az, hogy a mi idegrendszerünk, hogy mikor kell minket elönteni kortizollal, azt nagyjából ott akkor tanulja meg. Ilyen kis idegi összeköttetéseket, ezt angolul neuropathway-nek mondják, nem snobkodok, csak nem nagyon van erre jó magyar szó, tehát ilyen idegi összeköttetések alakulnak ki, és minél többet voltál feszültség alatt, minél többet nem elégültek ki az igényeid kicsi korban, az idegrendszer minél többet csinál valamit, annál jobb lesz benne, tehát egyre érzékenyebbé, egyre könnyebben bejárhatóvá válnak ezek az idegpályák, és hogyha eltelik 10 év, 20 év, 30 év, 40 év, akkor sokkal könnyebb lesz triggerelni ezeket olyan helyzetekkel, ahol a túlélésedet veszélyben érzed. Kezdek kicsit rébuszos lenni, mondok egy példát, aztán azonnal ott leszünk a gerincnél. Van egy barátom, nevezzük Gézának, aki egy nagy cégnek a vezetője. És ha kap egy teljesen banális, rengeteg ember dolgozik alatta, kap egy teljesen banális reklamációt, akkor Géza, ha tudja, akkor csapott papot eldob, bármilyen hülyeségről van szó, és irracionális módon bárhol a nyaralás közepéről rohan és kezeli a helyzetet. Miért? Gézának az anyukájának a szavajárása az volt, hogy kiköszön szépen Gézuka, Gézának már csecsemő korában standardeknek kellett megfelelnie. Álljon fel időben, ő legyen az első játszótéren, köszönjön szépen, amikor már éppen beszélni tud. És ha Géza nem elégítette ki anyukának ezeket a standardjeit, akkor anyuka nem figyelt rá annyira, nem elégítette ki az igényeit, nem érintette meg annyira. Ezért Gézában nagyon könnyen triggerelhetők ezek a pályák, és hogyha bármilyen olyan téthelyzetben van, ahol neki meg kell felelnie, jól kell kinéznie, akkor a kortizol szintje az egekig repül, kialakítja benne azt a rossz érzést, hogy valamit csinálni kéne, mint a gyíknak bemenni a szikla alá, vagy amikor nagyon kihűl, akkor a macskám ellenére valahol a macska mászkál kimenni a napra. Na most, amíg Géza tud rohanni és meg tudja oldani a helyzetet, de nincs baj. De mi életünkben az a nagy büdös helyzet, hogy nem mindig tudunk az emelkedő kortizol szintünkkel kezdeni valamit. Nem tudunk mindig megküzdeni, nem tudunk mindig elfutni a helyzet elől, néha még lefagyni sem lehet, mert azért tennünk kell ügyes-bajos dolgainkat, és ennek a szintje elkezd növekedni a testben. Na most az ember, hogyha elkezd, tehát megoldja ezeket a dolgokat, akkor nagyjából rendben vagyunk. De ha elkezdünk egy krónikus, tehát egy stressz helyzetbe kerülünk, akkor az agyunknak az a része, ami az emlős állatokban is már, meg a hüllőben, ott a gyíknál is tökéletesen funkcionált, és mi erre építettük rá a nagyon ügyes emberi kortexünket, az úgy működik, mint a gyíkét. Tehát, hogyha valamilyen fenyegetés van, akkor el akarom dugni az artéria karotiszomat, el akarom dugni a hasi zsigereimet, és felveszek egy ilyen helyzetet, és hogyha nem jövök ki ebből a magas stresszhormon szintből, akkor a testem óhatatlanul átmegy ebbe a pozícióba. Nézd meg, a következőkkel jár.
Kiegyenesítem a nyaki görbületet, hogy az artéria karotisz kitettsége kisebb legyen, mert ez meg kell feszítenem egy csomó vállizmot, ez ki fogja egyengetni a nyaki gerinc görbületét, eleve összenyom egy csomó szövetet, eleve csinál ide egy marha nagy kompressziót, eleve egy csomó izmot feszít, ami már megint egy belső stresszorként funkcionál. Ez a helyzet, ez kicsit itt megnyírbálja a nyaki porckorongokat, és nézd meg azért, hogy tartós marad, ez kőkemény fájdalmakat tud provokálni. De ha előre került a fejem, akkor ha felállok és megyek az ügyes-bajos dolgaimat intézni, akkor simán orra fogok esni. Ez az idegrendszerem zseniálisan, teljesen öntudatlanul, vagy előre csúsztatja, vagy előre billenti a medencét, tehát hogy ne essek hasra, tehát hogy ez gravitációval elegyedjek. Ez már is szöveti feszültséget okoz. Itt izomfájdalmakat, kötőszöveti feszültségeket, és ez mind fájdalomhoz vezethet, de akár ilyen nagyon konkrét fájdalmakhoz. Itt az ízületnek a tokja begyullad, a gyulladásos bocsa kifejezésért csak gyors akarok lenni, trutymor áterjed a gyökre. Ez simán gyöki tünetet is tud okozni, a pseudoradikuláris tünetnek hívjuk, amikor egy kicsit kiterjedtebben fáj a láb. Tehát a krónikus stressz mozgásszervi reakciója, a krónikus stresszre adott mozgásszervi reakció, a fokozódó tónus bőven elég ahhoz, hogy megfájduljak. És ha ilyenkor, de ezek nem szöveti sérülések, tehát nem ment itt tönkre senki, de ha készül rólam egy MRI, látszódni fog a sérv, a kiboltosulás, a degeneráció, néha lehet, hogy az is tünetet okoz, akkor már a 9%-ban is benne vagy, de néha nem. Persze, hogy gyorsabban degenerálódsz ezek alatt a kompressziók, nyírókerők feszül, tehát mindenki mindenkivel összefügg, de nagyon sokszor ez a szöveteknek a feszkójának az oka, ami a krónikus stresszből származik. Na most, hogy ez a krónikus stressz nálad speciál micsoda? Ez egy olyan munkahelyi helyzet, amivel nincs meg az eszközöd megküzdeni. Hoppá, mentünk bele a helyzetbe. Látod miért? Tehát ez nem egy ilyen ezoterikus bullshit, hanem nagyon-nagyon kemény biomechanikai összefüggései vannak a dolognak, vagy lehet egy olyan párkapcsolat, amiben vannak feszültségek, amiket nem tudtok megoldani, vagy lehet egy olyan családi szituáció, hát figyelj, néha ezek elkerülhetetlen dolgok. Van, amikor válsz, valamikor temetsz, van, amikor kitör egy világjárvány és elveszted a munkádat. Ezek mind fokozzák ezeket a feszültségeket, amik telítik a puffert. Ha az ember eljuttatja magát egy depresszióig, akkor ha most lövök rólad egy MRI felvételt, bármit látok rajta. Nagyon gyakran kapunk ilyen leveleket, hogy itt ez a lehet, mihez kezdjek vele. Halvány dunctom sincsen. Benne vagy egyáltalán a 9%-ban, vagy nem? Nem lehet egy MRI alapján, tehát nem fogom tudni, hogy egyáltalán fáj a derekad, azt végképp nem, hogy 3 éven belül megfájdul-e. De ha depresszió tüneteid mutattad, akkor szinte biztos, hogy 3 éven belül masszív derékfájásod lesz. Az antidepresszánsok egyébként nagyon gyakran oldják a derékfájást. Miért? Hát ezért. Miért tud a gyerekkori trauma elvezetni a Feldback Surgery szindrómához? Azért, mert nagyon sokszor a sérv nem az oki tényező, hanem minél érzékenyebbek azok az idegi utak, amivel én ide vagyok sodorható, hát nyilván annál hamarabb leszek nem specifikusan derékfájós, és hát azt nem nagyon tudja megoldani a műtét, hogy én ebben a helyzetben vagyok, viszont ha megpiszkálják itt a szöveteket, akkor azok lehet, hogy érzékenyebbek lesznek erre. Tehát ezért nagyon fontos az alapos orvosi vizsgálat, hogy mitől fájsz, de ehhez nagyon bele kell ebbe menni. Ha csinálsz egy alvászavart magadnak, akár ezek következtében, de akár csak egy rossz szokás miatt, mondjuk szereted a Facebookot piszkálni, ennek is rengeteg oka van, hogy miért, rengeteg hormonális oka, teljesen mindegy, és mondjuk világít a szemedbe a kék fény, nem alszol, növekszik a testednek a tónusa egyrészt. Másrészt kevésbé fog a porckorong víztartalma növekedni, nagyon-nagyon radikálisan lecsökken a fájdalom küszöböd, a kortizol jelenléte is, tehát nagyon összefügg a testhelyzet, tehát hogy felveszed ezt a pozíciót, az idegrendszered valamiért, most bocs, hogy megszemélyesítem, csak könnyebb ezt így elmondani, úgy veszi, hogy baj van, ezért emeli a kortizol szintet. A 2 percet ebben a helyzetben vagy olyan 20%-ot nő, a tesztoszteron szinted 20% körül csökken, és ez 2 perc, de ha ebben éled az életedet, ördögi körök alakulnak ki, mindegy. És amikor telítetted ezekkel a tényezőkkel a puffert, akkor eljön az a pont, hogy lehajolsz valamiért bekötni a cipődet, és ez lesz az a figyelj, utolsó csepp a pohárban, amit a wang, úgy megfájdulunk, mint a húzat. Átlépjük a küszöböt. És ilyenkor elkezdjük kezelni a rendszert. De még ne kezdjük el kezelni, nézzük meg, hogy mi van, amikor kialakul a fájdalom. Kialakul a fájdalom, ez egy borzalmasan érzékeny helyzet. A fájdalomról nagyon sokáig azt gondoltuk, hogy egy szövetkárosodás jelent. Sérült a szövet, megfájdulok. Ez részben igaz, részben nem, mert ha én mindig akkor fájdulnék meg, amikor a szövetet megsértem, akkor hát nagyon gyorsan rostálódnak ki a genetikai állományom az emberiség génkészletéből, érdemesebb hamarabb megfájdulni.
Viszont amikor megfájdulok, az automatikusan egy stressz, automatikusan egy feszültség, amit a hiteim, hogy mit tulajdonítok ehhez, az nagyon-nagyon meghatároz. Hadd mondjak egy példát, a British Medical Journal írt egy esettanulmányt 92-ben vagy 95-ben, egy tökös, kemény építő munkásnak a csizmáját átlőtte a szögbe lövő pisztolya, egy 100-as szög. És borzasztó fájdalom. Azonnal kőkemény drogokkal kellett kiütni, hogy egyáltalán le lehessen operálni a cipőt a lábára, és kiderült, hogy egy ujját se talált el a szög, pont közte ment át. De hát ő elvárta, anticipálta azt, hogy itt baj lesz, és az agya pillanatokon belül generálta a fájdalom érzését. De a fájdalom az egy élmény, nem egy szöveti sérülés jele. Bármi okozza a fájdalmat, a szenvedést okoz az embernek, tehát tök mindegy, hogy ez milyen okból származik, viszont nagyon sok minden befolyásolja. A fájdalom az én azt kötöm, mert mondjuk nagyon sok betegfórumot olvastam, az ott olvasható csodákat, hogy ez biztos, hogy rosszabb lesz, ez egy visszafordíthatatlan elváltozás. Esetleg azt feltételezem, hogy ezért nem tudok dolgozni nagyon sokáig, ezért híd alá kerülnek a gyerekeim, én meg tolókocsiba. Ez egy borzasztó feszültség, kevesebbet fogsz mozogni, vigyázni fogsz magadra, darálod bele magad még a helyzetbe, és ilyenkor sajnos így csőstül lehet tetézni a helyzetet, ha már fájsz ezzel. Ezért nagyon fontos a hiteles információ. Nagyon fontos, hogy mit csinálunk a fájdalom esetén. Mondok egy példát, nekem például néha lezsibbad a lábam, amikor éjszaka hirtelen felülök, vagy elfordulok, és ilyen emberekkel foglalkozok. Nap mint nap látom, hogy gyógyulnak egyik a másik után, ez nem is nagyon érdekel. Tudom, hogy ez nem egy szép és nem egy hiteles példa, világon semmi bajom nincsen. No, és amikor elkezdjük kezelni ezt a helyzetet, vagy még mindig elkezdjük el kezelni, még egy dolgon érdemes elgondolkodni, amikor itt vagyunk a tünet szintjén, hogy nem nagyon akarjuk kiönteni, vagy nem nagyon akaródzik kiönteni a kiömleni a víz a pohárból, akkor el kell gondolkodni azon, hogy mit tudsz csinálni a tünet jelenléte mellett, és mit nem kell csinálnod a tünet jelenléte mellett. Freud vezette be a tudományba, tehát így ebbe a területbe a betegségelőny fogalmát. Nagyon sokszor látjuk a kollégáimmal azt, hogy bejön a páciens, borzalmasan fáj a dereka, a fájdalom mindig valós, ez a fájdalomtudomány egy alapelve. Tehát mindig szenvedést okoz az embernek, ez nem kérdés. Viszont amikor mesél a tüneteiről, akkor megjelenik egy ilyen földön túli mosoly az arcán, mintha ilyen intim viszonyban lenne a fájdalmával. Ez nagyon sokszor annak a jele, hogy jelen van egy betegségelőny. Ne legyek rébuszos, mondok egy példát. Van egy nagyon kedves, nagyon aranyos, a szüleit nagyon szerető 50-es mondjuk hölgy, csupa szeretet az ember, és rendszeresen odajár az idős szüleihez, ápolja őket, viszi neki az utcokat, de ezzel hatalmas szeretet kiszakít az életéből. És ezt nagyon boldogan csinálja, viszont egyszer csak elfárad. És nem fér bele neki az én képébe, a magáról írt mesébe, hogy azt mondja, hogy én most őket hagyom 2 hétig. Viszont ha van egy jól jövő, lábba sugárzó fájdalmam, akkor nem kell azt mondanom, hogy most tartok 2 hét szünetet, hanem tarthatok 2 hét szünetet. Ezek nagyon érdekes dolgok. Na nézzük meg, hogy hogyan rakjuk helyre a helyzetet. Hát ezt megbeszéltük, hogy ha 9%-ba tartozol, akkor csinálj egy célzott. Egy olyan célzott mozgásterápiát, ami tényleg azzal foglalkozik, ami a te bajod. Olyan, hogy az előtte sportkorongsérvnek a terápiája ez, az mese. Tehát, hogyha valaki csinál valamilyen passzív megközelítést, meg letol rajtad egy olyan protokollt, amit mindenki máson is, akkor vagy bele fog találni ebbe, de nagyobb eséllyel vagy nem. Ilyenkor egyedül a mozgásnak a nem specifikus előnyeit élvezed, meg a terapeutából vetett bizalmat, stb. De itt nagyon fontos, hogy célozz. Az nagyobb mértékű vizet fog kijönteni a pohárból. Hogyha itt van Géza, akinek a kiköszön szépen Gézuka anyukája volt, aki rohan megoldani a helyzetet, neki van egy üzleti kócsa, és az üzleti kócsa azt mondja, hogy tanulj meg, bocsánat a nyelvtanér, beleszarni ezekbe a helyzetekbe, csak az üzleti kócs valószínűleg nem tanult annyi fejlődés neurológiát, mint a babákat fejlesztő kollégáim. A babákat fejlesztő kollégáim tudnák, hogy azzal az operációs rendszerrel felülírni saját magát, ami termeli a kortizolt bizonyos helyzetekben, ez egy emberfeletti munka. Tehát az nem megy így, nem megy egy tudatos elhatározás útján. Az egy borzalmasan ismereti utat igényel, borzasztó kemény munkát, akár segítség igénybevételével, akár pszichológus igénybevételével, viszont ez hatalmasat tud leönteni azokból a feszültségekből, amik ezt a fajta nem specifikus derékfájást okozzák. De egyébként ez egy privát magánvéleményeket nem is szeretek videóban mondani, ezt sztoikus filozófiát olvasol, az is sokat tud segíteni ezeken a helyzeteken. Na mindegy, hagyjuk. Akkor a modell abból annyiban nem
nem teljes, hogy azért amit berakunk ebbe a kulacsba, az alul ürül bizonyos mértékben. Tehát, hogyha fönt nem öntesz bele többet, mint amit alul kiürítesz, az rengeteget tud tünetileg segíteni. Ha sportolsz, mozogsz, az azt csinálja, hogy ha te benne vagy ebben a helyzetben, ami mocsakul megterheli a szöveteidet, nem tudsz így futni, nem tudsz így pingpongozni, ki kell szedni magad belőle. Tehát a mozgásnak a nem specifikus hatásai, a nem specifikus derékfájás esetén óriásiak, nagyon sokat tud segíteni tüneti szinten, elnézést. Viszont régen nagyon sokszor lebeszéltük a pácienseinket a mozgásról. 87 óta tudjuk, hogy ez borzasztó hiba. Az orvos a gyógytornászot hozzájárul, olyan hamar mozogni kell, ahogy csak lehet, mert ez a hormonháztartásodat is megváltoztatja jó irányba, és kimozog ezekből a feszültségekből, nem mindig ugyanazt a szövetet fogod terhelni, nagyon szuper. Ha van depressziót kezeld, ha vannak olyan élethelyzetek, amikkel nem tudsz megküzdeni, tudod, hogy feszültséget okoz neked. Van ember, aki gyomorgörcsön megy be a munkájába, csinálj valamit ennek az ügynek az érdekében, és azért ez iszonyat játszma helyzetekhez vezet, mert elkezdem kivenni a betegállományokat, és nem kell ott lennem azon a helyen. A Boeingnél csináltak ilyen kutatásokat. Az az ember, aki szerette a munkáját, és szeretett bemenni a Boeinghez, ez 2,5-szer, az brutális számám, 2,5-szer kisebb eséllyel vett ki betegállományt. Viszont onnantól kezdve, hogy neked a betegállomány valahol, tehát mindig azt szeretjük, ha a kortizol szintünk csökken. Tehát azt jelenti, hogy tehát az agyunknak ez az emlős része, az a kortizolt egy halálos fenyegetésként veszi. Tehát Géza azért rohan irracionálisan, mert valahol mélyen legbelül az agya egy mély részének ez egy halálos fenyegetés, amit meg kell oldania. És ha te betegállományt veszel ki, és ez kivesz egy olyan helyzetből, ahol te kvázi az agyad egy részével halálos veszélyben érzed magad, akkor a terapeuta onnantól kezdve egy ellenérdekelt fél. És nagyon könnyű szidni a terapeutát, hogy nem tudott jó terápiát adni neked, de igazából látod, hogy a problémát azt nem feltétlenül a mozgásterápia fogja megoldani, nem is egy műtét, hanem ennek a helyzetnek a rendezése bármilyen úton, módon. Nagyon sokat tud segíteni azt, hogyha rászoksz az alvásra, a jó mély pihentető alvásra, mert az nagyon tágítja a rezilienciát. Ha ki vagy pihenve, az a tapasztalatom, hogy egy szegmentális instabil ember elmegy nyaralni, leteszi a telefonját, és kicsit kiszakad a közegéből és alszik, akkor hirtelen elkezdi jól érezni magát. Tehát nagyon érdekes dolgok ezek. Érdemes dolgozni a betegségelőnyön, és hogyha ezt az egész kérdést egy ilyen globális rendszerként kezded el látni, ahol minden mindennel összefügg, és minden mindennek adhat. Tehát, hogyha a tartásom jó, akkor a kortizol szintem csökken. Ha a tartásom rossz, akkor nem csak a gerincet terhelem túl, hanem a kortizol szintem is nő, amitől még több lesz bennem a feszültség, tehát el kell indulni kifelé. A Gyógyítsd meg a porckorongsérvet programom, az a porckorong.hu-nak a gerincproblémás embereknek szóló oktatóanyaga. Nagyon erősen tanítom azt, hogy életed megoldása nem a mi feladatunk. Tehát ez a te ügyed, látod, hogy nagyon nagy szerepe van a gerinc problémák kialakulásában. A mi feladatunk az, hogy tanítsunk meg ennek a testi részeit kezelni. A mi kompetenciánk, tudásunk, lehetőségünk eddig tartanak. Viszont ha mondjuk megtanulsz ebből kijönni, megtanulod észrevenni azt, hogy benne vagy ebben a helyzetben, mert erről is lesz a kunkám, akkor ki tudsz jönni ide, itt a kortizol szinted csökken, a tesztoszteron szinted nő, és esetleg egy olyan élethelyzetnek, amiben így mentél eddig bele, így fogsz belemenni, talán nagyobb lesz az energia ahhoz, hogy megold, de tüneti szinten talán egy olyan gerinchelyzetet kialakítasz, ahol ők jobban érzik magukat, tehát nem maradsz benne. Ez is egy nagyon nagy fokú előny. Tehát ezer irányból megközelítheted ezt, és az a lényeg, hogy nyilván minél több irányból közelíted, annál jobb, viszont minél inkább lényegi tényező valamilyen ebben a kulacsban, annál inkább azzal érdemes foglalkozni. Remélem sikerült érdekes gondolatokat, meg használható gondolatokat adni ezzel a videóval. Ezt érdemes átgondolni a saját javulásod kapcsán, mert mint látod, nagyon-nagyon sok mindenben te vagy a felelős a saját javulásodért, és abban a 9%-ban vagyunk elsősorban mi. Köszi szépen a figyelmet!